Volt már olyan érzésed, hogy teszel valamit, de mégsem haladsz? Nekem ez volt az elmúlt évben, és ebből született meg a felismerés, a megértés, az elfogadás és a változás. Az utóbbi időben nagyon sokat rágódtam, sok mindenen, nem találtam a helyem. Kerestem az utamat, de mindig találtam magyarázatot arra, hogy miért nem haladok előre. Aztán jött a felismerés, hogy csak önmagamat ámítom. Azt hittem, hogy teszek valamit, közben pedig csak egy helyben toporgok, vívódok, halogatok. A korábbi videóimból már tudjátok, hogy aromaterápiával is foglalkozom, és nagyon szeretem a doTERRA termékeit. Viszont multilevel marketing. Igen, az a bizonyos MLM, amiről annyi de annyi mindent lehet hallani. És én bekerültem ebbe a világba, ahol kezdetben nagyon ellenálló voltam, és nem is igazán tudtam elköteleződni. Most január első hetében volt egy 3 napos csapatépítőnk, amire úgy mentem el, hogy még voltak bennem kétségek. Nagyon jól telt ez a 3 nap, és megérkezett a megértés is. Itt egy csapat vagyunk, egymásért is szurkolunk, segítjük egymást, támogatjuk egymást, és nem mellesleg egy olyan közösséget alkotunk, ahol jó lenni. És megerősödött bennem a vágy, hogy emelem ide, vagy oda, én ezzel tényleg komolyan szeretnék foglalkozni. Szeretnék segíteni másoknak, átadni mindent, amit tudok a természetes megoldásokról, az illóolajokról, a természetgyógyászatról. Van egy kedves ismerősöm, barátom, aki antispirituális, erősen racionalista szemléletű ember, éppen ezért szinte sosem beszélek neki ezekről a dolgaimról, de persze közös társaságban látja, hogy olajozok. Nemrég egy ilyen olajozós alkalom után a következőt mondta. Barátságunk fontos pillére, hogy nem kérdezed meg a véleményemet ezekről, és ez így van rendben. És ez számomra egy nagyon erős elfogadási érzetet okozott, mert most már elfogadom, hogy vannak olyan emberek, akiknél mindez kiveri a biztosítékot. Vannak, akiket zavar, de nem befolyásolja a kapcsolatunkat, és vannak, akiknek ez sokat jelent, és valódi segítség. Elfogadom, hogy nem segíthetek mindenkinek, és elfogadom, hogy sértő, bántó emberek és vélemények mindig lesznek. És a változás innen indul. Olajokat használok, és másokat is erre tanítok. És ezen az úton megyek tovább. Ha kíváncsi vagy rá, tarts velem!